Sziasztok! Köszönöm szépen Rudics Attilának a meghívást. Én is teljesíteni fogom most ezt a challenge-et, de ezúttal nem sört fogok meginni ebből a nagyon szép bögréből, hanem Rudics Boglárkával egy új ötletet találtunk ki, miszerint, hogy a testmozgást egy kicsit népszerűsítsük, és ez egy sokkal egészségesebb módszer. 20 szöcskét, avagy 4 ütemű fekvőtámaszt kell megcsinálni, és ezután választani 3 kihívottat, akik ugyanúgy ezt megcsinálják. Nem muszáj, nem senkinek se kötelező, ez csak egy ilyen dolog, hogy egy egészségesebb dolgot választunk ki, mint a sörivás. Úgyhogy mehet is. Mennyi? Szögli. Az én kihívottjaim Kalmár Gábor, Gál József és Rudics Boglárka.